A fekete luantilopa természetben Közép- és Dél-Afrika ligetes szavannáin és füves pusztáin él. Ez az egyik legimpozánsabb megjelenésű antilopfaj. Mindkét nem viselt szarvat, és különlegessége ennek az állatnak, hogy ugyan neve szerint fekete, egyedei között akadnak barna színűek is. 3 éves korban azonban, ahogy ivarérettté lesznek az állatok, a hímek fekete színűvé válnak, innen lehet megkülönböztetni leginkább őket, és a szarvuk is hatalmassá nő. A kis antilop, mikor megszületik, sokkal világosabb, barnásabb bundája, és később lesz sötét barna színezetű. Az itt látható 4 fős csapatban az apróság világos barna, míg a tehenek sötét barna színezetűek, az apuka pedig büszke, testtartású fekete állat. 260 napnyi vemhesség után 1 hónappal ezelőtt született meg a borjú. Az antiloplány sokat pihen, de édesanyja mozdulataira igen kíváncsi, sokszor követi őt. Az 1 hónapos kis antilop jelenleg anyukája mellett egy elkülönített helyen cseperedik, de amint megerősödik, a mögöttem látható területen fog majd csatlakozni a zsiráfokból, zebrákból és antilopokból álló csordához. A borjúnak babonából egyelőre még nem adtak nevet, azonban pár hét múlva a kifutón futkározva láthatja a nagy közönség. Az állatkertbe látogatók akár antilop neveket is ajánlhatnak a gondozóknak.